Hello, hello, üdvözlök mindenkit, én Teee-I vagyok, és folytatjuk a kalandozásainkat a Witcherben. Jó, hallgassuk is meg a sztorit, hol jártunk. Sorceress told the Witcher about a masked mage. Ciri had seemed to taken shelter in his hideout. The Witcher set off to find it, with Kira in tow. Ciri had never reached the elven mage, yet the wild hunt had. The ghostly retinue was one step ahead of Geralt, or so it seemed. The Witcher felt that all was lost, until Kira gave him a new lead. The Crones of Crookback Bog. Jó, ugye ide még a furiákhoz nem mentem el, hanem én először a báróhoz mentem most. Ha jól emlékszem múltkor, és azóta voltam fent egy picit, streamen kívül. Megnéztem ilyen kérdőjeleket, egy-két mellékküldit megcsináltam, ugye elmentem itt erre is, meg itt ezeket itt felszedegettem, meg itt nem tudom, ezt már múltkor csináltam-e vagy sem, mindegy. Úgyhogy igazából ennyi. És most itt a bárónál kaptunk egy küldit, azt hiszem a sztori küldit. Meg kell keresnünk a sámán kunyhóját. Úgyhogy én ezt fogom folytatni. Viszont igen, megkártyáztam. Volt egy van itt egy mellékküldi, ugye amiért mi múltkori streamben hol volt, bejelöltem, igen. Vissza kell mennünk a pénzért, ugye nem tudott minket kifizetni a mocsárban. Csak már nem tudom melyik volt. Vegyem át, igen, ez az. Jó, ezt megcsináljuk. Meg fogom most csinálni egy-két még mellékküldit is. Még kincsvadászat. Az még annyira nem. De ha bár már ez majd lehet nem sokára ezt megnézzük. Hogy ez hol van, vagy mi ez. Meglátjuk, hogy lesz-e rá most idő, jó? Na minden esetre igen, majd biztos, hogy igen, lóverseny is volt, most mondtam, nem tudom, azt itt megcsináltam. Biztos, hogy lesz még, úgyhogy az nem maradtatok igazából semmiről. Mert gondolom még majd lesz. Úgyhogy elmegyünk ide gyorsan, jó? Tehát ide fogunk gyors utazni. Bejelöltem valamit, sárkány ölő barlangja, itt van valami koponyással találkoztam, már nem is emlékszem. De valami volt. Jó, szóval gyorsan elmegyünk a jutalomért. Elkérjük, megcsinálunk egy-két mellékküldit. Beszéltem a varázslónővel, akivel a barlangban voltunk, nem hirtelen eszembe a neve. Ugye akinek a lámpást megszereztük. És most elküldött minket, hogy egy szigeten, nem tudom, ilyen boszorkányokat, vagy lidérceket, vagy nem tudom már miket, valamiket ott öljünk meg. És ide adta a lámpást is, mert hogy majd azzal látjuk, úgyhogy majd azt is meg fogjuk nézni. Ja, itt az úton. Úgyhogy majd azt is megnézzük. Meg a sámán kunyhót is megpróbáljuk megcsinálgatni. Igazából azért csinálgatok egy-két mellékküldit streamek, nem tudom, hogy mennyire érdekel, vagy ilyesmi titeket, viszont én szeretném megcsinálni. Meg végigkártyáztam egy csomó lapot megszereztem, az is egy küldi volt. Van is még egy talán, csak az fent van valahol a városból, de meg nem akartam elmenni, nagyon messze van. Úgyhogy ha érdekel titeket, igazából megvárhatlak azzal, vagy nem csinálom meg csak egy streamben, csak nem tudom az mennyire érdekel, vagy inkább csak így a sztorit vigyem. Ezt nyugodtan YouTube-on, ha nézitek, akkor, hogy itt most le lehet írni, hogyha akarjátok, akkor azt azzal is várok itt streamekig.
a mellé küldik el. Mert volt egy, most a bárónál volt egy fiú, nem is egy fiú volt. Hát illetve de a fiúnak az apját megölte egy ilyen nem sárkány, kukorix volt, vagy nem is tudom mi volt a neve, de valamilyen kakasos valami, repülő griffmadár, vagy nem tudom, majd mindjárt nézem a szörnykönyvben, hogy mi annak a neve, vagy mi volt az pontosan. Azt kellett legyőznöm, mert a kisfiú apját megölte, és hát így megbosszultuk meg. Nem is kaptam érte semmit, mert visszaadtam gyakorlatilag a pénzt neki, mert ugye a kisfiú ugye árpán maradt és befogadták, és így tovább, úgyhogy ingyen dolgoztam már megint. De nem baj. Na, elvileg itt van. Tőle meglátjuk, hogy visszakapjuk-e a lóvét. Vagy ő is kitalál valamit. Where is it? There, take it. Twice the sum, as agreed. I keep my word. Sure, second time around. Never mind. Thank you and farewell. Nagyon jó, szintet is léptünk. Én azt hittem, hogy majd halott lesz, vagy gőzöm sincs, nem adja ide, vagy kirabolják, mit tudom én, de egyébként így jó volt. 600-at kasztam mindenit, amúgy teljesen jó. Tudunk még vele csinálni valamit? Jó, mehetünk ide. Ez tök jó. Van egyébként most pénzem, mert ugye nyertem is, meg nem is tudom, meg lehet, hogy boxoltam is egyet-kettőt. Fogalmam sincs már, hogy a másodlagos küldik voltak. De nem teljesen végig. Minden nem hiszem, hogy a főben van benne. Itt van. Legyőztem a halnyelőt, meg a Smithit, meg a Johnnyt, meg mindenkit. Most a velem bajnok a címért fogunk majd megküzdeni itt valakivel, úgyhogy nem teljesen mindent csináltam meg. Csak egy párat. Jó, ez nem kell most nekem, azt levettük, szuper, és akkor most nézzük meg akkor, ide kell mennünk a Fike-szigetre. Jó, hajóval. Igen, Keira volt, ugye ő volt a boszorkány, ő adta nekem a lámpást. Ha jól emlékszem, és akkor hol is van ez? Pontosan ott, és ott van egy hajó. Jó, csalitos végből, habár itt is van egy hajó, majd csak ide ez közelebb van. Már tudunk gyors utazni hajóval is, ha minden igaz. Át tudunk mi itt menni. Ügyes vagy, Keszeg, menjél nyugodtan. Na hopp, azaz. Itt volt egy surge-fészek, de ezt már valamikor elpusztítottam. Igen, kifejlesztettem. Nagyon jó, van egy üres hely, szóval kifejlesztettem ezt az ingyencet, úgy meg ide be tudunk rakni egy nagyon jó mutagént, van mindjárt. Igazából ezeket használom most. Úgyhogy én a következő... nem tudom, hogy ezek közül mi legyen. Ezek engem annyira mondjuk nem. Hát ezt majd, nem tudom. Majd ezeket elolvasgatom, miket csinálok, mert nem emlékszem rá, viszont ez kellene nekem. Úgyhogy az erős támadások, ezt fogom most kinyomni, ha tudom. Miért nem tudom? Vagy ebből a sorból csak egyet tudok, vagy mi? Fizettség megszerzése, Oké. Meg oké. Akkor ezt ide berakom úgy. És akkor mutagént pedig van itt nekem egy 150 életerőt ad eleve, akkor ezt cseréljük. Meg van itt nekem egy ez meg úgy, és akkor ezt meg így. És akkor így van 30%, jó.
piros még nincs, ez azt nem tudom, hogy támadás erő. Aha. Majd váltunk a HP legyen, ez jó, jó. Jó, maradjon így minden egyen előre. Szuper. Igen, meg akartam nektek mutatni, szóval mellé küldi benn, kivel kellett harcolnom, szinte ezzel a kukorikszal. Mert nem griff volt most, de ilyen kukorix, ez is ilyen repülő izé volt. Ez sem volt könnyű úgy legyőzni, elég erős volt, nagyobb szintű volt nálam. Úgyhogy nem volt olyan egyszerű. Jó, elvileg gyorsítozni tudok itt is, vagy a hajóval is, vagy mi. Vagy nem. De itt a kikötő van. Aha, csak most nem tudom, ezt miért mutatja. És muszáj vagyok ezzel menni vajon? Ja, kell a hajójába. Ó, baszki. Jó, hát akkor... oda gyors utazok, mert ott... itt valahol van. Egy... vagy nincs. Kell lenni egy izének. Útjelzőnek. Ja, itt van. Jó. Jó, és akkor innen meg ide gyorsan utazunk. Oké. Berakom a lámpást, mert melyik gombbal kell? Mert ide kellett. Remélem megvan még. Itt már főztem, amit tudtam. Már azt tudom, mik azok. Hol vannak a cuccaim? Ja, itt a lámpás be van rakva. Ja, jó van. Ja, igen, mert fák, jó. Jó. Na, és így tudunk vele világítani, hoppá. Jó. Jó, vagy keszeg, menjünk, gyere. Oké, és most már van az arra? Melyiknél fele megyek? Jó fele megyek. Igen, lett egy jobb nyergem, amit nyertem ott a versenyen, és igazából más nem nyertem. Adott ilyen szemellenzőt, mit tudom, de azok már voltak. Az állóképessége jobb lett a nyerektől. Keszegnek. Na és akkor innen gyorsan oda hajókázunk. És akkor megnézzük, hogy ott mi van. Itt vannak a folytólidercek, vagy nem tudom, mik a valami ilyesmi a nevük. Can you hear me? How goes it? Where are you? Almost there. Splendid. I shall contact you again soon. Aki adott nekünk... Wait, this Xenovox. Can I contact you with it, or is it one way? Ilyen Xenovoxot adott nekünk, amivel tudunk vele beszélni. You'll have to trust my feminine intuition. Illetve ő tud. My feminine intuition. Wonderful. Na hát, aha, vannak itt egy páran, pont itt kell kikötni, álljunk rá itt, aha. Húba kell. Geralt, are you on the isle yet? Does the Xenovox work? Can you hear me? What? I can't hear. Great, broke already. Short-lived this project. What did you say? Bill, you must be very careful. Uha! A bomba, a bűzbombás izé, ezek felrobbannak, ezekkel vigyázni kell. Jó. Jó, de mennyi van?
Hoppá, jó. Hoppá, kaptam egy pofont. Uha! Akár mindig elfelejtem. Azt hiszem, hogy jó. Ezt szedjük fel. Tudja, mire lesz jó. És az a tök jó, ugye, hogy most a kajálok, ugye az ingyenc miatt most egy csomó ideig fenn van. Kisikoltozik itt. Az anyád. Hogy levágta a kezét. Szörnyű fülre. Te mit dobtál? Semmit? Annyiba a toronyba választható. Csodálom fel, keresd meg a kísérletet. Miért, ha nem keressük meg a kísérletet, akkor mi van? Hát keressük meg, az még odébb van, vagy mi az hamarabb van, vagy én nem tudom. Jó, megkeressük a kísérletet. Na, ugorjunk el. Hogy felugrott bakker? A kis mocsok, a kis folytóügyért. Elbetűt akartam nyomni. Jó. Ez mi volt? Jó. Hát, hogy nem van, itt vagyunk. Ó, ez mi a... Darazsak? Méhek? Mik voltak azok? Na, és akkor elvileg... Nem ezt akartam, sorry. Jó. Nem tudom, mit fogok látni, vagy mit kellene látnom. A gúlokat látod, én nem tudok futni. Ugye? Ha, jönnek. Jó. Te is meggulladhattál volna már egy tudta. Azt mindenni magát is. Ha? Jó. De vagy ott akadva, vagy mi van veled? Gyere! Már megint valami van. Útjelző. Jó. Bakker, ezek soha nem fognak el? Nem tudok dodge-olni, bakker, hogy a lámpa kezemben van. Érdekes. Miért nem tettem meg? Akarok, de? Hogy menjek már beljebb, vagy valami. Az a zöld izé, az lenne? Ugye megnézzük. Nem tudok se ugrani. Let's try Kira's. They're onto us! They're not letting Graham in! Quiet, fool. Babylon and the noble himself will hear you. Nah, he sat his arse on silk pillows, likely be gobbling meat. With no notion we's coming to tear him to shreds.
Way's clear, lads! Adam! Ugye így látjuk a szellemeket, jó, de ezért csak XP-t kaptam, bár az is kell, hogy nagyon jó. Most itt így kapcsolatba tudunk lépni a szellemekkel, a lámpással. Nem tudom, az a fekete izé az ott mi. Nem tudom, hogy hova vár. Keressük meg a kísérletet, az valami kint lehet? Hát Pakker az egész szigetet beteríti a izé. Jó, keressem meg. Menjünk el arra. Majd bent lehet a toronynál? Menjünk be, mert lehet a toronynál. Még nem lehet futni. Tedd el ezt a lámpást. Hát mi vagy? Banya. Aha. Nyugalom. De agresszív valaki. Wonder what led them here. Hunger or greed. Hát így kellett volna körülnézzem kint is. Na mindegy. Menjünk be akkor a toronyba. Lehet ott lesz a kísérlet, vagy nem tudom. De nem, majd körülnézünk később. Hello! Ott már van valami. Peasants didn't come here to ask nicely. Patkány. Place is full of rats, as many dead as alive. Think they're feeding on... You're Geralt's shop. You needn't be so detailed. Nem úgy volt, hogy nem jó a kapcsolat? Vagy most mégiscsak hall minket? Where's that noble? Blood. Many must have died here. Patkány, hogy nem akarok lemenni? Where's that noble? Lying here, quiet as a mouse, head split open like a rotted pumpkin. More like a peasant now, sloshing around in his own blood and shite. Be nothing noble about him. Too quick a death they gave him. Should have been made to suffer. He's not the end of it. Sons can suffer for him, and the daughter. To the top! Nem tudom, lefelé menjek-e, vagy felfelé. Zárva van. Menjünk lefelé. Mindjárt, úristen. Jó, csak úgy eltűnt. Rich folk. Doubt I'll ever understand them. Keeping rats in cages like rabbits. Let him out, maybe? Like to die of hunger if we leave him there. I'd sooner burn the vermin. Releasing him's not like to bring no good. Imagine the harm they'd do if they swam back to the village. Swam? Rats? How do you figure they'd do that? You needn't fret for him. Clever little bastards. Clever than you. They seem sluggish to you.
Got the mange, maybe? Oh, and that stench! Jó, van itt valami. Semmi. Van egy láda. Tiszta ezüst, ezek jók, mert majd tudunk csinálni cuccokat. És hát ahhoz kell. Itt lenn nincs semmi más. Menjünk fel. Don't start, Annabelle. Back to your craft. Always bending my ear about fool peasants. I'll not hear of them again. That simpleton turned your head, but one Graham hardly makes the rest courtly, one and all. My lord, peasants. Don't start, Annabelle. Back to your craft. Always bending my ear about fool peasants. I'll not hear of them again. That simpleton turned your head, but one Graham hardly makes the rest courtly, one and all. My lord, peasants. They're through the door in the tower. Jó ég. Jó, menjünk még feljebb. Itt nincs semmi. Itt ki tudnék útolni. Gold! Piles of it! Oh, won't do the dead any good now, will it? Strange it's still here. The noble died a time ago. Who's that? Show yourself. Itt van amúgy, aha, na, most Gold! Piles of it! Oh, won't do the dead any good now, will it? Strange it's still here. The noble died a time ago. Who's that? Show yourself. Anyone there? Who are you? Lehet, most majdnem olyan volt, mint a tőlünk ilyet volna, meg is látott volna minket. Jó, itt nincs semmi. Ha minden igaz, legalábbis én nem látok. Jó, menjünk, itt futott fel egy szellem a lépcsőn. Nagyon jó. Fejszés nadrág. Recibe. Szukubusz párlat, köszönöm szépen. Itt kellene követni, gondolom. Have you got to the laboratory at the top of the tower yet? I'm at the top. Nothing here that looks like a laboratory. Then you've not reached the highest level. Look for a passage. Jó. Itt semmi? És az mi? Itt is volt egy kar. Jó, mindegy, kinyílt.
Remélem egyébként még azt a kísértetet a lámpával majd még meg tudjuk keresni, vagy épp itt lesz. Looks like a laboratory. Pretty well equipped too. Hova kell? Experimenting on humans. Never would have gotten away with it if the Conclave were still in charge. Lehet pedig még feljön. Why did you leave? You claimed to love me. I'm cold. Why has no one come for me? I cannot leave this place. I see no way out. Who are you? Do you seek to hurt me as well? Hát, nem akarom bántani, de... I'm a witcher. I want to lift the curse that grips this island. Your turn to tell me who you are. The other ghosts, they couldn't see me. I'm special. Always was. The rare beauty. The Lord's daughter. These lands, as far as the eye can see, were ours. My family and I, we hid in the Major's Tower to await the war's end, the end of hard times. It was not to be forever. Mage who lived here. Who was he? Alexander? I hardly knew him. He spent most of his time locked away in this tower. He's dead too, you know. They're all dead. Mountains of corpses, yet I stand here alone, all alone. They've all abandoned me. Even he who promised me everlasting love. You will abandon me as well. If I can lift the curse, you yourself will be free to leave. Tell me what happened here. Peasants sailed to the island to ask for food. Is that true? No. They came to rob and kill. They thought us rich, believed we'd stowed ourselves away here to laugh at their misery. Yet we had little food as well. Too little to share with those who came. They slaughtered everyone. I heard my father cry out, but the mage told me not to reveal myself or let anyone in. He gave me a potion. If I was discovered, I was to drink it. He said everything would be all right. What kind of potion was it? Remember its smell, what it looked like? I remember only that I feared to drink it. Didn't trust the mage? In the village, they claimed he meddled in disease. Not curing it, but causing it. They said he lured rats into the tower, infected them with the Catriona. Only rumors, surely, but I was afraid. So horribly afraid. And then I heard him. My beloved Graham. He called to me. I opened the door for him, but others rushed in. They lunged at me and... Did they hurt you? They gripped my arms, tore at my dress. I managed to free myself and drink the potion, and then... nothing. Poisoned? That how you died? No, for I later awoke. I was alone, it was dark. Only there were rats. Everywhere. Dozens. Hundreds. And I couldn't move. Sleeping potion. Effects hadn't worn off yet. You were paralyzed. They were everywhere. All over me like insects. My face, my hands. I felt them rip open my skin, then crawl into my stomach. They tore me apart, and I could not even scream. Have I not suffered enough? Why can't I leave this place?
You weren't the last to die on this island. Found a fresh corpse in the tower. The island's a dangerous place. Folks should not venture here. I too wish to leave. The dead man looked like a monster had attacked him recently. The tower home to anything else? How am I to know? There's lots of wraiths here. I hear them whispering every night. Not talking about ghosts. A monster who hunts here. You must have noticed something. I don't know. I've noticed naught. Why do you ask? Why must you press me so? You're to be my savior, not my tormentor. How can I help you? A curse born of hatred binds me to this place. Only love's power can hope to lift it. But who could love a wraith? And your beloved, he dead too? Graham? No, he lives. I would know if he died. But he fled and abandoned me. Left me here all alone. Maybe you could strip the curse of its power by forgiving him. You might cleanse the Isle. Your beloved, who is he? A noble son? No, a poor fisherman. My father objected, strongly. He did not see us together. I miss him so. Each night I walk to the island shore to gaze upon the village. Does he remember me still? Said before you can't leave the tower. Did I? You must have misheard. I don't think so. I don't know anymore. It's all a nightmare to me. As I see it, you're the curse's focus. The other ghosts on the island, their auras aren't nearly as strong as yours. My medallion started pulsating as soon as we started talking. I don't know what you mean, but you do seem to know some things. You could be right. My fate is tied to the Isle, I feel that. Perhaps because I am heiress of these lands. It could be your blood ties to the land, the base of the curse, that is. If so, forgiving Graham, laying your resentment to rest should lift it. I loved him. I'm prepared to forgive him. But I must know that he regrets what he did. Take my bones to him. He must bury them. This will be our farewell. Will you speak to him? Will you do this for me? Fine. I'll talk to Graham. Where will I find him? He lives in the village on the lakeshore, yet... What if he's forgotten me? If he loved you, he'll remember, and want to help. He said he would always love me. Go to him. Make haste, please. Jó, hát... nem tudom, hogy ez volt-e az a kísérletek itt igazából. Mi az Istenre csegropog itt? Csalják el? Jó én. Hát ez fasz volt amúgy. Jó. Meg kellene nézni, mi van még odafent. Semmi? Kept in there until the end. What a shitty way to die. Csak kell hullák minden. Jó, menjünk innen. Lenne, ha...
El van rejtve minden. Jó. Redániai alabár utolsó vér. Teli hold, minden van itt. Nem tudok futni. Még nem látok semmit. Előtt kellene menni a fákját. Hoppá! Megmondottam ezt szellemben? Csak leestünk a lépcső. Jó, hogy a patkányok nem támadnak meg. Mennyi van belőle? Jó, ha itt leugrok. Ha megy a HP-m, nem baj. A kaja fent van még. Tudok kiugrani itt, hogy magasan vagyunk. Van itt valami? Itt voltam. Jó. Nem lefelé akarok menni, hanem ki. Hol kell kimenni? Itt a szekrény. Lent kellett kimenni? Nem lent kellett kimenni. Azt a mindenit neki. Hagyj ide inkább a fákját. Zárva. Ja, mert itt volt még egy lefele, aha, jó, azzal követtem. Jó, kijutottunk. Na, király. Nézzük, hol lakik. A csákó. Túl messze vagy, bakker. Ó, itt van egy hajó. Azt már nem tudom, az a kísérlet volt-e, vagy erre gondolt a játék, hogy itt meg lehetett volna ölni itt valamelyiket, ha megtalálom, de már mindegy. Nem tudom, vannak itt még szellemek esetleg, amik meg lehet hallgatni. Vagy már nincs, de mindegy, most már én nem keresgetem, akkor így jártam. Szóval van itt egy hajó. De átjáró nincs. Megoldott. A hajót ne bánts az anyádúsnak, én azzal akarok elmenni. Hol fuldokol a másik? Gyere! Hova kell? Uha! Az Isten áldja, az már robbant. Na, jó. Menjünk innen, másszál fel, légy szíves, úgy sokan jönnek. Én nem vagyok itt. Nem, menjünk be. Azaz. Hello! Nincs több helytelen, nem jöhet be. Jó. Na. Irányba vagyunk, ha minden igaz. És megnézzük, hogy Graham mit szól itt a dologhoz. Milyen szépen beparkoltam. Kiugrani azért nem tudok, de... fel tudok mászni, nem? Miért nem? Nem tudom, mit akartál? Why have you been following me? Just wondering what you want from him. From Graham. Me? Didn't want nothing. It's his mother be worried about him.
Been locked in his hut since he came back from the Isle. Talks to no soul. Love's misery curdled his brains, I reckon. Jó. It won't be as cocky once the Baron's mad. Meg tudunk menni. I want to talk. You're deaf, damn it! I told you. Who are you? I'm a witcher. What of it? Why should I care? I've been to the island. I know what happened there. What do you want of me? Want to talk to you about Annabelle. Annabelle? What can you know about her? I met her. Talked to her. Annabelle's dead. Drank poison. And I couldn't save her. Did you love her? Something mad. Loved her so deep I believed we'd come through, believed we'd be together. Of course, it was not to her father's liking. His daughter and a plain lout. What happened on Fyke Isle? You gotta tell me. Twere Millie, Finch and Faulkner. They rallied the men, all roughs, to go to the Isle, take back what was ours from the noble. They knew I was known at the tower, that the Lord's servants would open the gate for me since I sold them fish. They forced you to go with them? No, I saw my chance in it. For Annabelle and me to flee. But it all spun in a chaos. Our boys from the village, they started killing everyone. Annabelle, they wanted to rape. First, then she drank the poison. Mage must have gave it her. I ran out the tower, hollering that I wanted to die, cursing them all to hell. Don't force me to speak of it. No more, please. It wasn't poison. Annabelle drank a strong sleeping potion. Mage wanted to protect her, make it look like she was dead. Convinced everyone. That means... Is she... You said you spoke to her? Spoke to her ghost. By the time she awoke, Tower was full of cold corpses. And rats. She was warm meat. Rats ate her alive. You mean... She was alive the whole time? But... Can't be. She was cold all through like a corpse. I shook her, begged her, open your eyes. I never thought... It's not your fault. No guilt in not knowing, and you couldn't know it wasn't poison she drank. Gods, what have I done? Eltemetette volna, vagy mindent, If I had stayed behind to bury her, I didn't mondjuk. notice she was alive. It might have ended different, ended well. If you'd stayed on the island, I doubt you'd have survived. I'd take death over leaving her to the rats like that. But there's naught I can do about it now. Wrong on that count. No, Annabelle needs you. Her soul will only find peace if you help her. But what can I do? It's too late. Bury her bones. Annabelle should be laid to rest by one who loved her. It's the only way to lift the curse that holds Fyke Isle. Those are... her bones? Yes. Give them here. And leave me be. Ennyi? Na behez nem kell, visszamennem, vagy ilyesmi. Jó, megtartjuk az átkot. Van itt valami? Van. Dead. Annabelle was no ordinary ghost. She's a pesta. And
Now she's free. Na bakker. A girl and plated flowers. Looks like a small shrine. Most nem kellene megkeresnünk, vagy valami? Hol az a lámpás? Hogy beszéljek már vele, nincs itt? Az fasza. Hát akkor most nem kéne visszamenni, azt valamit csinálni vele? Na jó. Merre van a izé? Mi ez? Úgy jelző. Van valami kovács, vagy ilyesmi? Yeah? Let me see what you're offering. El kéne adni. Ezt még nem tudom. Nem kell. Ez sem, meg ez sem. Jó. Illetve nem kell még. Ez sem. Meg ez sem. Meg ez sem. Ez maradjon, mert mit ad ez? Bónusz arany, mondjuk az se kell. Nem kell. Jó. So long. Nem csak le, hogy történt valami. Hát nézzük meg, kell mit szól hozzá. Come on. Just when I was starting to miss you. Fyke Isle's free of its curse. And you withheld this news until now? Why? I gave you a Xenovox. But the curse, what was its source? The dark spell clung to the spirit of Annabelle, the Lord's daughter. To free her and the Isle, Graham, her beloved, had to help me. So it ended well. I lifted the curse, so the island's clear. Annabelle's soul is free. Thing is, turned out she's a pesta. Graham's dead. And you failed to notice? You're losing your touch. Be that as it may, Fyke Isle is free of its curse. That's important. I'm almost inclined to say good work. Hát kell lehet, hogy... Na mindegy. Hát a toronyban nem volt más. Én nem láttam legalábbis semmit. Aztán lehet máshol, ugye azért lett volna választható, akkor gondolom, meg ki lehet volna deríteni, hogy ő micsoda. One thing's bothering me. What? Annabelle said Alexander was studying diseases. She mentioned Catriona. You knew this? All the mages knew about it. Alexander was a highly regarded epidemiologist. I would have given anything for an opportunity to study his notes, but he guarded them jealously.
The lamp. What do you want to do with it? As I said, you may keep it. I don't believe I shall need it anymore, given the Isle's been cleansed. I actually regret not going there with you. Perhaps we can make up for that lost time now. All right. Time I was on my way. Perhaps you'd stay just a bit longer? There's one small favor you might yet do for me. What is it? I put in an order for a few substances from Novigrad. The trader was due to be here yesterday, but has yet to arrive. Could you see what happened? The package is rather important to me. Why not? If he was coming here from Novigrad, he must have passed through Blackbow. I'll check the area. Thank you. I shall be ever so grateful. Jó. Ha megnézzük. Neki. Nem tudom, messze van-e vagy sem. Bár pont ott van. Jó, utána viszont menjünk, megnézzük a sámános kunyhót, meg mindent. De majd visszajövök vele beszélni. Heya! Láttam volna útjelzőz is, de majdnem olyan messze van egy útjelző ide, mint a küldi, úgyhogy mindegy. Légvonalba odaérünk gyorsan. Csak támadnak rögtön, bakker. Ennyi egy baja. Ez anyád úristen. Szóval itt van a nyoma. Wide, heavy wheels. A merchant's wagon. A szekérnek. Go, go. Szerintem a másik irányba ment. Mi történt? Valahol a nyoma a szekérnek. Not so fast, Roach. Itt van. Yeah, merchant traveling across Velen alone. No way that was gonna end well. Leftovers, cuts of meat, cataplepis. Wonder what spell requires that. Package still intact. Don't sense anything magic, though. Wonder how Kirill'll explain this one. Human. From an artery. Can't be far. Wouldn't have made it. Basta. Waited for help. It never came. That's Velen for you.
Jó. No, majd elvisszük, most már nem foglalkozok vele. Hát illetve leadhatjuk. Már az sem legyen. Just when I was starting to miss you. Got those, substances you wanted? Splendid. I can finally begin my study of double arboreal racination patterns. But first, I'll... Brew yourself a mug of mulled wine? Saw what the wagon was carrying. Exquisite meats, expensive wines, Zerrikanian spices. Not a speck of magic. Care to tell me what you're up to? I would rather show you. But you must wait a bit. Color me intrigued. Fine, I'll wait. Then shoo, outside. Gonna slip into something more comfortable? Later. Let's not get ahead of ourselves. Well, go on, out. You've been patient, thank you. It's almost ready. Huh? If I wanted to see white mice, I'd just get drunk. Note that I said almost. Now don't interrupt. The king been faithful. Third mouse. What happened to it? The spell has a 66.67% chance of success. I always use one more than I need, just in case. So where did... Kira, can I explain what's going on here? Know the fairy tale about Cinderella? Mm-hmm. True story it's based on, too. A Zoogle cropped up in a palace pond and ate Princess Cinderella whole. Left behind one slipper, so... I beg you, not another word about Zoogles. Now, to return to the fairy tale. I'd like to escape these ghastly swamps for one magical night. I don't need a fairy godmother, I'll cast the spells myself. But I could use a Prince Charming. It just so happens you're the only decent candidate in all Velen. So, what do you say to a moonlight ride on horseback? And dinner? Hát nem utasíthatjuk vissza. Sounds tempting.